Portfólió podcastek. Ez a Portfólió Business Podcast. A mai adásban dr. Regős Gáborral, a Granit alapkezelő vezető közgazdászával fogunk beszélgetni a magyar, az európai és a világgazdaságról. Én Vidovszky Áron vagyok, a Portfólió Podcast szerkesztője. Szevasz Gábor! Szervusz, köszöntöm a hallgatókat! Nektek, mint Granit alapkezelő, a munkátok során mik a legfontosabb gazdasági mutatók, amiket figyelnetek kell? Nézzük először ezeket végig. Nekünk alapkezelőként végül is az a célunk, hogy hozamot termeljünk a befektetőknek. Ugye vannak nálunk azért specialitások, ami nincs minden alapkezelőnél, az az ingatlanos láb, tehát ugye nekünk vannak ingatlan alapjaink, tehát valamennyire figyelni kell az ingatlanpiacot, hogy ott mi történik, mi az, ami jó befektetés. Figyelni kell, hogy az ingatlanhozam versus értékpapírhozam hogyan alakul, és ugye az értékpapírhozamnál ott figyelni kell a tőzsdét, figyelni kell a kötvényhozamokat, és figyelni kell mindennek a környezetét. Ugye ennek a környezete, indulunk végül is az alapkamattól, ugye ez most Magyarországon 6,5%. Indulunk onnan, hogy mi van a makrogazdaságban, GDP, infláció, átmegyünk azon, hogy mi van a politikáig. Ugye miért fontos nekünk a politika? Nem azért, mert politizálni szeretnénk, de gondoljunk a román elnökválasztásra, ugye Simeoni, talán így kell mondani az úriember nevét, az első forduló nyertese, azzal, hogy az első fordulót megnyerte, nem csinált gyakorlatilag semmit. Ezzel is már egy nagyon nagy mozgást idézett elő a román kötvénypiacon, ugye a lejár folyamában és jegybanknak be kellett avatkoznia, tehát valamennyire erre is figyelni kell, illetve ugye, ami talán kevésbé az én specialitásom, de a portfólió kezelő kollégák foglalkoznak ezzel is, az az, hogy egyedi sztorikban mik vannak. Tehát az rendben van, hogy veszünk amerikai részvényeket, de milyen amerikai részvényt érdemes megvenni? Vagy milyen európai részvényt? Vagy a magyar részvények közül mit érdemes megvenni, mit nem érdemes megvenni? Miben látunk jobb kilátást, miben látunk rosszabb kilátást? Teljesen egyértelmű ez alapján, hogy nektek meg kell vizsgálni elég jól és mélyen a magyar makrót, illetve a közép-kelet-európai makrogazdaságot, és hát nagyon érdekes dolgok történnek itt mostanában, mert azért az mindenhol látszik, hogy makrogazdasági szempontból döcög kicsit a régió is, döcögünk mi erőteljesen, ehhez képest viszont az itt lévő cégek viszont nagyon prosperálnak. Nézzük meg először, hogy látjátok a magyar makrogazdasági helyzetet. A magyar makrogazdasági helyzet az mostanában meglehetősen érdekes. Miért érdekes? Ugye 2020 óta gyakorlatilag mondhatjuk, hogy a válságok korát éljük, jött egy koronavírus. Ugye nagyon érdekes, 2019-ben mindenki azt mondta, meg azt várta el tőlem, hogy mondjam meg, hogy mikor lesz gazdasági válság, és honnan lesz gazdasági válság. Hát mondom, köszönöm szépen, ha tudnám, akkor a Nobel-díjra följelöltetném magam valahogy. Hát ugye egy makrogazdasági válságnak azért az fontos jellemzője, hogy nem nagyon lehet előrejelezni. Ki az, aki előre tud jelezni egy koronavírus válságot? Hát maximum ugye, aki létrehozza, de ez már az ugye az összeesküvés elméletek kategóriája lenne. Tehát ezeket nem lehet előrejelezni, és akkor valahogy a Covid-on úgy nagyjából kezdtünk túl lenni 2021 második felében, és ugye akkor jött a háború, jött az energiaválság, ugye ezek azért úgy párhuzamosan működnek, tehát hogy melyik volt előbb, ez is egy jó kérdés, ugye az energiárak nem a szankciókkal kezdtek növekedni, azok csak egy újabb pofont adtak neki, és gyakorlatilag ez a háborús válság van velünk valahogy, és ebben a háborúban most idehozhatjuk, hogy ez a háború nem csak az orosz-ukrán háborút jelenti már, tehát van most egy vámháborunk, ugye, ami megint csak azt eredményezi, hogy nagyon nagy a volatilitás, nagyon gyorsan változnak a dolgok, tehát ugye ha az áprilist megnézzük, akkor most mindenre vám, aztán elhalasztjuk, mert a kötvényhozamok fölmennek, tehát egy nagyon volatilis környezetben vagyunk, és ugye Magyarországon kisnyitott gazdaság, tehát az export az nagyon befolyásol minket, ebben most nem állunk jól, és ugye a másik probléma pedig az uniós forrásoknak a visszatartása, ugye egy politikai vita van a két fél között, és hát nyilván itt ennek van gazdasági hatása, amiben persze mi húzzuk kisebbként a rövidebbet. Nagyon jót mosolyogtam azon, amikor mondtad, hogy mindig azt kezdik tőled, hogy ha tudnád, hogy mikor lesz a gazdasági válság, akkor Nobel-díjas lennél. Ugye látszik, hogy te a tudományos világból érkezel, tőlünk ezt 30 éven keresztül mindig megkérdezték az ügyfelek, és mi mindig azt mondtuk, hogy ha tudnánk, akkor multimilliárdosok lennénk, tehát ugyanannak szóval a viccet félretéve.
Ti ingatlan szempontból is regionálisan fektettek be a környező országokban, majd végigvesszük, hogy pontosan melyik országokban, bár ezt néhány hónappal ezelőtt Mikes Jámossal és Olá Mártonnal is jó alaposan megbeszéltük, tehát nyilván nektek azt is meg kell nézni, hogy a környező országok hogy állnak. Picit nézzük végig a környező országokat makrogazdasági szempontból, meg ami nektek fontos. Hogy látod most, el is kezdted az előbb Romániát, a román elnökválasztások kapcsán, hogy látod most a román gazdasági helyzetet? Talán a román gazdaság az a legérdekesebb, az a legizgalmasabb. Ugye éveken keresztül hallottuk, hogy bezzeg Románia. Ugye ezt a bezzeg Romániát nem is teljesen értettük, nem azért, mert a növekedési szám nem volt szép, csak ugye ez a növekedési szám ez mindig olyan egyensúlytalansággal párosult, aminél azért lehetett tudni, hogy egyszer valami lesz ebből. Ugye hát ezt megtanultuk Magyarország példáján is. Ugye csak, hogy a tavalyi évet nézzük, a költségvetési hiány az a GDP-nek a 8,5%-a volt körülbelül, hasonló folyófizetési mérleg hiánnyal, talán itt még végleges adat nincs is. Miközben a növekedés, hát ugye nem tudom, tudod-e a konkrét számot, hogy mennyi volt a tavalyi román növekedés, vagy mondj egy nagyságrendet. 2,5%. Hát nem ért el az 1%-ot. Nem volt 1% a román GDP tavaly, 24-es GDP. Is kifulladt, azt így hittem, van. hogy tavaly még jobban ment neki. Tavaly sem ment már jól, ugye előtte még valóban volt egy erőteljes növekedés. Tehát Romániában most van egy ilyen kis kifulladás, nem temetném őket, tehát most ami miatt itt egy jelentősebb hozamemelkedés volt, az inkább ez a politikai, nevezzük purparlénak, ugye ami onnan indult, hogy volt az elnökválasztásnak novemberben egy első fordulója. Az első fordulót megnyerte egy olyan jelölt, akiről nem szerették volna, hogy megnyerje. Ugye azt mondták, hogy hát orosz támogatással nyerte meg, úgyhogy ez érvénytelen, szavazzunk újra. Ugye ennek a következtetését ezt nem én szeretném levonni, ezt majd a hallgatók megteszik. Ugye most volt a másfél hete a második forduló, illetve a második próbálkozás első fordulója, ez a bizonyos Simeoni, egy szélső jobboldali jelölt nyert, ugye zárójelet nyitok, ő egyébként egy magyar ellenesnek elkönyvelt jelölt, de azért ő itt most már kezdi azt mondani, amit hallani szeretne tőle a piac, tehát itt azért van egy érdekes igazodás részéről, és ugye a második fordulóba jutott még a bukaresti főpolgármester, de hát a piac azért most egy kicsit ideges, ugye ez, ahogy említettem, ez a kötvényhozamokban jelentett egy jelentősebb emelkedést, illetve azért az egyébként nagyon stabil lej is gyengült valamennyit, de úgy gyengült valamennyit, nem olyan sokat, hogy azért a román jegybanknak egy jelentősebbet be kellett avatkoznia. Ha nem is veszük végig az összes országot, de Ámos és Márton is beszélt arról, hogy a belgrádi piac az egyre fontosabb nektek, úgyhogy még Szerbiát nézzük meg egy kicsit, hogy ott mit látsz. A szerb gazdaság nem teljesít rosszul, azért az autóipar dekonjunktúrája ott is nyomot hagy. Ugye Szerbia nem uniós tag, de azért erősek az uniós kapcsolatai, illetve ott ugye van egy orosz kapcsolat is, tehát ugye nem uniós tagként nincs kötelezve, bár el van várva az Oroszországról való leválás. Ugye Szerbiában is azért van egy erőteljes fejlődés. Miért fontos Szerbia, meg miért fontos, nekem egy kicsit szívügyem ez a nyugat-balkáni régió, még ugye, hogyha a többi országban nem is vagyunk jelen. Ugye nagyon sokat beszélünk arról, hogy Magyarországnak terjeszkednie kell gazdaságilag. Ez a terjeszkedés ugye két dolgot jelent, egyrészt jelenti az exportot, másrészt jelenti azt, hogy melyik országokba lehet befektetni, kifektetni. Ugye álmodozhatunk Nyugat-Európáról, de ugye Nyugat-Európában nem kifejezetten minket várnak, tehát akkor ami ilyen kézenfekvő piac, és ahol lehet is sikereket elérni, az ez a balkáni piac, illetve ugye még ez a Közép-Ázsia, kicsit keletre tőlünk, tehát az ilyen régió délre, keletre, esetleg északra, tehát ezért gondolom nagyon fontosnak ezt a szerb és kiegészítve balkáni piaccal. Térjünk egy picit vissza Magyarországra, ugye nemrég jelent meg a első negyedéves GDP adatunk, amiről hát jó sokat beszéltünk mi is, mindenhol a médiában erről sok szó esett, hát hogy ez tényleg rendkívül rossz lett, tehát egész Európában nálunk lett egyedül mínuszos. Legalábbis ugye a negyedév per negyedév, azért év per évben vannak más versenyzők is. Igen. Sajnos egyébként számunkra fontos versenyzők. Igen. Ezt hogy látjátok ti, mik itt a kilátásokat ti befektetői politikájátok szempontjából? Ugye az első negyedéves adat az valóban elmaradt a vártól,
Ugye, ha nem is egy nagyon nagy, de azért egy negyedéves lapon talán egy 0,5%-os bővülést vártam. Hát ebből lett ugye ez a stagnálás. Igen, ez volt az elemzői konszenzus. Így van, tehát a konszenzust legalább sikerült eltalálni, ha már az adatot nem is. Ezzel elég gyakran vagyok így, ugye az inflációnál is egyébként így volt, hogy 4%-ot vártam, 4,2 lett. Ugye miért volt meglepetés ez az adat? Azért volt meglepetés ez az adat, ugye vannak havi adataink, és azért ezeket a havi adatokat is mindig nézegetjük. Ugye a havi adatok közül az iparról tudtuk, hogy az olyan, amilyen, hát sok jót nem várunk tőle. Ugye a kiskereskedelem jó volt, negyedév per negyedév alapon, ugye akkor a márciusi adatokat még nem tudtuk, azt ne felejtsük el. Az építőipar jó volt, a turizmus jó volt, tehát igazából a havi adatoknak a többsége az inkább jó volt. Tehát ezért volt ez egy kicsit meglepő. Hát nyilván persze tudunk tényezőket mondani, ami visszahúzza a gazdaságot. Ugye az említett ipari teljesítményen kívül ilyen a beruházások alakulása, az említett uniós forrás visszatartás, nyilván az államnak sincs sok pénze rá, illetve a magángazdaságban pedig azért ez a bizonytalan gazdasági helyzet, akár a háborút, akár a vámokat idehozhatom, azért az mindenképpen befolyásolja a beruházási aktivitást. Illetve talán amiről kevésbé beszélünk, és mivel még nincs adatunk rá, számok szintjén nem is látszik, az ilyen egyedi hatások, mint például az a száj- és körömfájás, ami azért gazdasági szinten azt gondolom, hogy idén fájni fog nekünk, reméljük, hogy jövőre már kevésbé. Tehát sok tényező van, ugye részletes adatokat még nem láttunk, tehát így részben könnyű is mondani bármit, mert nem lehet leellenőrizni, amit most mondtam. Részben persze nehéz is, hiszen ugye számok nélkül beszélek gyakorlatilag. Ugye, hogy mi a kilátás, hát ugye nyilván egy ilyen adat után azért az ember korrigál lefelé, pontos előrejelzést majd akkor csinálunk, hogyha van részletes adat, de hát azért azt gondolom, hogy ezt a 2-3%-os, vagy ugye 3,4-ről indult a kormányzat, azt levitte 2,5-re, én a GDP adat előtt 2 kicsivel 2 alatti növekedést vártam, hát ez most már inkább 1% tűnik az idei évre. Reálisnak, ha nagyon jó évünk lesz, akkor 1,5%, tehát elmarad ez a növekedés beindulása. Ugye ami miatt azért számítunk arra, hogy talán egy kicsit jobb lesz, az mindenképpen ezeknek a nagy beruházásoknak a termőre fordulása, tehát hogyha ennyi gyár elindul, annak csak kell, hogy legyen valami következménye, illetve ugye azért az infláció is egy kicsit most visszáment, mint az első negyedévben volt, tehát azért az a reálkereseteknek nem mindegy, hogy ugye a háztartások mennyivel tudnak többet költeni. Hát a beruházások az egy jó kérdés, és nehéz kérdés, hogy mi fog vagy mi nem fog történni. Igen, a beruházások az tipikusan az a helyzet, amikor még akkor is nehéz azokat beindítani, amikor sok esetben, amikor jobbak a konjunkturális kilátások, mert tényleg nehéz rávenni a különböző gazdasági aktorokat, hogy most ruházzanak be. Tehát, hogy annak úgy egyedi szinten is végig kell menni a gazdaság minden szereplőjén, hogy ő azt mondja, hogy ő beruház. Tehát látni kell vagy valami konjunktúrát a megrendelésekben, vagy a fogyasztásban, tehát bármiben, és hát ezt nem nagyon látják. Hát meg amit még látni kell, ugye az ingyen pénz. Tehát ugye azért a magyarországi cégek az elmúlt években, évtizedekben rálettek szoktatva arra, hogy ugye nagyon sok támogatást kapnak, vissza nem térítendő támogatást, ami ugye azért most már kezd megfordulni, ugye itt a Demján Sándor programban azért van ilyen bőven, de ugye az véges. Viszont ugye az uniós forrásoknál nem csak azért hiányoznak ezek a vissza nem térítendő források, vagy részben hiányoznak, aztán egy jobb kifejezés, mert ugye az EU nem fizet nekünk, amit fizetnie kéne, hanem ugye az EU-s politikákban is van egy olyan átállás, hogy inkább a visszatérítendőt, tehát az ilyen kedvezményes hiteleket például preferálják, és hát nyilván mindenki úgy szeret beruházni, hogy az kisebb, nagyobb részben valaki kifizeti neki, és hogyha eddig kifizette, akkor várja, hogy majd most is kifizeti. Tehát ez is mindenképpen egy nagyon fontos visszatartó tényező, de igen, tehát egyébként minek ruházom be egy cég, hogyha nincs kereslet, hogyha nem veszik meg a termékét. Ugye ez most talán leginkább a járműgyártásban, illetve az akkumulátorgyártásban a probléma. Ezen a járműgyártással azért voltam egy kicsit óvatos, mert ugye most a legutóbbi márciusi adatban kivételesen a járműgyártás az jól szerepelt, meglátjuk, hogy ez mennyire kivételes, vagy mennyire nem. Ugye azért vagyok itt egy kicsit óvatos, és nem feltétlenül optimista, mert itt ugye a márciust, ez a vámháborús környezet azért eléggé összezavarta. Mire gondolok? Ugye mindenki várta, hogy Trump áprilisban kiveti a vámokat, és akkor még mindenki exportált, amit tudott.
Ugye az amerikai GDP adatban, ha megnézzük, akkor negyed év alapon egy 10%-os növekedés volt az importban, tehát még mindent fölraktároztak, hogy ugye vám nélkül lehessen behozni. Na most, hogy ennek ebben mennyi szerepe van, ezt nem tudom. Igen, az európai járműgyártás helyzete az teljesen konfúz, hogy úgy mondjam, mert szinte nap-nap után jönnek olyan hírek, amik pozitívnak tűnnek, meg olyanok, amik negatívnak. Az mindenképpen jó hír az európai járműgyártásnak, hogy a Tesla vezére, Elon Musk az egyfajta gazdasági öngyilkossággal felérő manőverbe kezdett az elmúlt időszakban. Itt a Doge és a kormányzati szerepvállalás kapcsán, karlendítés, mi egyebek, sokszor beszéltünk a podcastjainkban is erről, aminek hála, úgymond, legalábbis az európai autógyártás szempontjából, ugye visszaestek elképesztő módon Európa összes országában a Tesla értékesítések. Ez egy jó hír, mondjuk. Látszik, hogy a Volkswagen kezd kilábalni az elektromos gépjárműveivel, vagy járműveivel is abban a rendkívül nehéz helyzetből, amiben egy ilyen jó -10 év lemaradással úgy belemanőverezte magát, köszönhetően talán picit a dízelbotránynak is, meg annak a 30 milliárd eurónak, amit ki kellett neki fizetni, ahelyett, hogy mondjuk ezt kutatásfejlesztésre tudta fordítani. Viszont ugyanakkor azért nyomul Kína, a BYD, meg a többi autó, azt nem lehet tudni, hogy mi történik, de hogy szóval nem egyértelműen negatív talán az európai autógyártás képe, bár hozzáteszem, szerencsére ahhoz nekünk nincs közünk, de a Porsche értékesítései meg Kínában estek vissza. Mindegy, szóval azért mondom, hogy konfúz a dolog, de hogy talán van rá esély, hogy az európai autógyártás nem kap akkora ütést itt középtávon, mint ami pár hónappal ezelőtt akár kinézett, és az akár nyilván ránk is visszagyűrűzve jó hatással lehet. Nem tudom, hogy erről mit gondolsz, Gábor. Hát, hogy legyen igazad, azért ugye nem csak a Porsche-nak esett vissza a kínai értékesítéseit az évek során, hanem gyakorlatilag minden európai gyártónak, ugye ahogy Kína fölzárkozott, tehát korábban volt egy munkamegosztás ugye Európa és Kína között, hogy akkor Kína az legyártja az ilyen, nem tudom, egyszerűbb, vagy hogy fogalmazunk, iparcikkeket mondjuk, és ugye akkor Európa megviszi ki például az autókat. Na most ez a munkamegosztás ugye felborult, mert most már Kína mindent le tud gyártani. Hogy most ez a kínai előrenyomulás ugye nekünk, mint érdekeltnek ez mennyire jó, vagy mennyire nem jó, ezt még nem tudjuk. Ugye itt is az a kérdés persze, hogy mi Magyarország szerepe, tehát itt azért az, hogy van egy gyárunk, az egy dolog, csak itt ugye majd az értéklánc magasabb elemein is előre kéne lépni, hogy ennek bármi értelme legyen. Igen, abban nem állunk jól. Igen, hát valószínűleg nyilván azt mindenki otthon tartja, és nem más országba viszi, nem véletlenül, tehát ugye a jó dolgokat miért szervezné ki, amihez olcsó munkaerő kell, azt inkább. Tehát én azért itt a járműgyártásban nem feltétlenül vagyok optimista. Itt ugye még ezek az EU-s kibocsátási normák, amit most annyira lazítottak, hogy nem 1 év alatt kell elérni, hanem 3 év átlagában, hanem ez 3 év átlagában se fog menni, megjósolhatjuk. Tehát ezek is tovább nehezítik az ágazat helyzetét. Miközben ugye van egy elektromos autózásunk, amire Magyarország nagyon remélte, hogy hát ez milyen jó lesz és mennyire menni fog, ugye épült egy csomó akkumulátorgyár, de hát ez azért egy kicsit úgy tűnik, hogy döcög, ugye a BYD is úgy döntött, hogy ezért ez a szegedi üzem nem csak kizárólag elektromos autókat fog előállítani. Hát igen, és az akkumulátorgyárakban úgy világszinten elég komoly túlkapacitások alakultak ki. Nem olyan gyors az elektromos átállás, mint amit mondjuk 4-5 évvel ezelőtt ezeknek a beruházásoknak a megkezdésekor vizionáltak sokan. Ugye erről is szólnak a hírek azért, hogy a magyar akkumulátorgyárakban is elbocsátások vannak, nem tudom, műszak felezések, stb. Tehát, hogy nem úgy dübörög azért ez sem, mint amiről szó volt, vagy amit várt mindenki. Igen, hát ugye ha visszagondolunk, amikor ment ez a nagy akkumulátor vita, és ugye hát ez egy politikai vitává fajult gyakorlatilag, ugye a kormányzat mondta, hogy jó lesz, ellenzék mondta, hogy büdös lesz, most egy kicsit ironizálok, én meg ugye számoltunk, hogy jó, de mi ebbe a magyar hozzáadott érték. Aztán gyakorlatilag senkinek nem lett igaza, mert ugye a kereslettel jöttek be erőteljes problémák. Miért jöttek be ezzel a bizonyos kereslettel erőteljes problémák? Ugye, mert az egy dolog, hogy az Európai Unió kitűzött nagyon szép célokat, hogy akkor itt most minden autó elektromos lesz, csak hát ugye szembe jött a valóság meg a fogyasztók, hogy azért a fogyasztók nem vették olyan arányban az elektromos autókat, mint azt elvárták volna, ugye egyrészt ezek drágábbak.
Na most értem én, hogy erre vannak támogatási programok, amik hol kifutnak, hol nem. Mennyire biztos, hogy nekünk a Tesla vásárlásait vagy eladásait kell támogatni? Ezt a kérdést talán nem nyitnám meg. Ugye van egy infrastrukturális igény, tehát ugye ha autózunk az autópálya mentén, mik vannak? Hát benzinkutak vannak, nem elektromos töltők, tehát ez még egy nehézkes dolog, hogy töltsük, illetve hát ugye azért a technológia sem tart még feltétlenül ott, hogy annyira jó legyen, tehát talán érthető ez a kisebb, akár visszaesésnek is mondhatnám, nem az a felfutás, amit vártunk. Ami viszont jó hír, hogy az infláció cserébe ezekkel a nem túl kedvező folyamatokkal egy picit jobban alakul, mint ahogy néhány hónappal ezelőtt kinézett, nem? Igen, a cserébe szót egyébként vitatnám, tehát ugye nem azért alakul jól, ugye a jól alakulásban több tényező szerepet játszik. Egyrészt szerepet játszik nyilván az árrés-stop, bár itt ugye pont az áprilisi adatban nekem az élelmiszer volt egy kicsit csalódást keltő, tehát ott volt egy kicsit kisebb az árcsökkenés, mint azt vártam volna. Illetve hát ugye szerepet játszik az, hogy a bázisba belementek olyan bázisidőszaki szolgáltatás áremelések, ugye, amik az előző évi infláció alapján történtek, és hát nem költségalapú áremelések voltak természetesen. Még így is egyébként több szolgáltatásnál elég jelentős kétszelmegyű infláció van, akár ilyen háztartásoknak nyújtott szolgáltatásoknál, mint takarítás, mosás, tehát ilyen kisebb szolgáltatásoknál. De mondjuk ugye 4,2%-ra magyar viszonylatban nem feltétlenül mondanám, hogy rossz, hát van még hova lefaragni. Most a következő időszakban azért én azt várom, hogy nem megyünk be egyelőre 4% alá, tehát ott ugye mindig nézzük a bázis hatásokat is, az alapján egy kis növekedés lehet, és évvégére jutunk vissza egy 4% alá, talán egy kicsit az alá, tehát 4% közelébe talán egy kicsit az alá. Ugye, ami itt most sok kockázatot jelent, illetve sok kockázat van most itt, ugye kezdjük talán az energiaárakkal, ugye az energiaárak mindig eléggé volatilisek tudnak lenni, ugye abban, hogy az infláció most így le tudott csökkenni, azért szerepet játszik az olajárának csökkenése, ugye ez megint Trump vámjaiból adódott, legalább valami jó is adódik belőle, ugye a piac elkezdett recessziót árazni, ha recesszió van, nem kell az olaj. Ha nem kell az olaj, ugye akkor a kereslet alacsony, magyarul az ár le tud menni, ez történt meg most. Ugye a másik a gázár, az is most eléggé lement, de ugye ez a lement, ez úgy értelmeződik, hogy az egy évvel korábbi szint fölött vagyunk, csak ugye januárban volt egy 60 eurós megawattóránkénti csúcs, most ilyen 35-nél járunk, ugye ez volt ilyen 30-32 és pár héttel ezelőtt. Itt ugye ami kockázatot jelent nekünk, az az, hogy ugye most éppen januárban Ukrajna tekergette a gázcsapunkat, ugye akkor mentünk föl 60-ra, most éppen az Európai Unió tekergeti a gázcsapunkat, még hogyha virtuálisan is, ugye amikor azt mondja, hogy az orosz gázt nem lehet beszerezni, ugye részben már az idejében, részben 2027-ben, nyilván ez a mi régiónknak fog fájni, akár Németországnak is, de Franciaországnak biztos nem, illetve hát ugye egyébként a nyugat-európai országok is azért szép szorgalmasan itt a szellemflottával vásárolnak, de ugye nekünk is fog fájni itt a rádiót, ha meghallgatom, mindig a rezsicsökkentés jön ugye elő, csak azért ne felejtsük el, hogy persze fontos, hogy a lakosság milyen áron kapja a gázt, és az mennyibe kerül a költségvetésnek, csak ugye itt vannak ipari felhasználók is, akiknél az energia eddig is inkább gátolta a versenyképességet, na most, hogyha ezt az árat még fölfelé nyomjuk, akkor azért az már csúnya lesz, tehát annak elég komoly makrogazdasági következményei lehetnek. Ugye, amit még itt az infláció kapcsán kockázatnak mondanék, az mindenképpen a forint. Ugye most ilyen 404 körül el voltunk az elmúlt időszakban, de hát azért ez volt már 420, és az idén volt már milyen 400 alatt is, tehát ez azért mindkét irányú kockázatot, ugye majd talán érdemes beszélni a monetáris politikáról. Annyit idehoznék, hogy ugye most van egy növekvő kamatkülönbözetünk, az hát ha tud egy kicsit erősíteni a forinton, és ugye az lefelé húzza az inflációt. Kockázat még talán, ez pozitív kockázat, mert mint úgy, hogy lefelé húzhatja az inflációt, hogy ugye jönnek ezek az árrés-stoppok. Most hát, ha egy kicsit ugye akkor a cégek visszafogják magukat, és azt mondják, hogy hát óvatosabb leszek, mert ugye, hogyha itt nagyon árat emelek, akkor hát még a nap végén kapok egy kis árrés-stoppot. És mi van, ha annyira visszafogják magukat, hogy tönkre mennek? Hogy mondjam, azért látjuk az intézkedéseken, hogy úgy hozzák őket, hogy ne menjenek tönkre. Mire gondolok? Ugye persze mindenki, aki árrés-stoppot kap, az sír. Hát miért ne sírna? Hát én is azt tenném. Csökken a profitom.
De ugye, ha megnézzük... Én nem sírnék, én káromkodnék. Jó, de ezek úri emberek. Tehát ugye, hogyha megnézzük, akkor például itt a drogériák, ők 15%-ot kapnak. Na most nyilván itt akkor azért megnézték, hogy a költségszerkezet az például abban lehet eltérő, hogy egy drogériás termék az valószínűleg lassabban mozog, mint egy mondjuk tej, tehát hogy lassabban cserélődik a polcon, nagyobb a költségigény, tehát azért valószínűleg emögött van valamekkora gondolkodás, ugye egyelőre egyik nagy kereskedelmi lánc sem jelentett csődöt, ha jól emlékszem, de lehet, hogy lemaradtam valamiről. Ugye azért itt a csőd az nem feltétlenül ott fordult elő, ahol ilyen áréstoppok voltak. Ugye az áréstoppok kapcsán mindig az a kérdés, vagy azt teszik föl, vagy azzal érvelnek, hogy hát ugye május végén kivezetik, vagy nem. És akkor ugye mindig elhangzik kérdésként, hogy most akkor kivezetik, vagy nem. Hát én nem gondolnám, hogy kivezetik. Ugye, hogyha ki akarnák vezetni, akkor is júliusban lenne erre egy jobb alkalom. Ugye akkor az inflációban van egy bázis hatás miatti ugrás, tehát ott a bázisban egy talán 0,7-es hó per hó érték szerepel, ugye pont az árstoppok kivezetése miatt. Tehát ott lenne erre alkalom, de ugye azt látjuk, hogy akivel a kormányzat így megállapodik, azzal jellemzően a következő év közepéig állapodik meg. Ugye Telekom Bank, ugye ebből azt is vonnám le azt a következtetést, hát persze ez csak ilyen magánokoskodás, hogy akkor az áréstoppok sem lesznek az idén kivezetve. Ugye itt azzal számolunk, hogy akkor az inflációt mondjuk ilyen 0,8%-ponttal húzza le az élelmiszereké, és ilyen 0,1, esetleg 0,2%-ponttal ez a drogériás kör. Hát igen, nehéz nem észrevenni az áréstoppok kivezetésének és a jövő évi választások időpontjának az összefüggéseit. Szerinted milyen termékcsoportban lehet még áréstoppokra számítani? Hát ugye itt érdemes megnézni az inflációs adatot, bár ugye a drogériáknál is azt láttuk, hogy nem a mostani infláció a magas, hanem az előző évek inflációja volt a magas. Tehát mindenképpen olyan termékek, amiket ugye gyakran fogyasztunk, gyakran vásárolunk. Ugye a szolgáltatásoknál ugye van ez a megállapodás, de az ilyen kisebb szolgáltatásoknál talán nehezebb, tehát most egy magáncégre, úgy magáncégre, hogy ilyen egyéni vállalkozó, vagy ilyesmire ezt talán nehezebb alkalmazni, meg ellenőrizni. Hát igen, meg egy körmösnek, hogy mondod, mi az ő áréstoppja? Bevallom, nem járok körmöshöz, ugye? Vagy egy fodrásznak. Fodrászhoz kéne menni, igen. Hát ott egyébként szépen mennek fel az árak. Még nagyon, ugye ez nagyon kevéssé látszik az inflációs adatokon, ugye ennyire részletes nincs benne, de valóban ilyeneknél lenne. Igen, ugye volt ez az üzemanyag árstopp, vagy ársapka, vagy mi volt az. Hát ugye ezt aztán szépen megfúrták. Ezt most nem gondolom, hogy lesz, itt ugye most kevesebb probléma van, de azért itt ugye a kormányzat az ostort mindig ott tartja, hogyha elszakadunk a régiótól, akkor dádá lesz. Ugye, ha megnézzük az inflációt, akkor ott azért most vannak olyan termékek, amiben elszabadulás, jó, azért túlzás, hogy elszabadulás, de olyan átlagnál nagyobb növekmény van. Hát például a csokira egy áréstoppot én szívesen látnék. Említetted már a forint árfolyamot, jegybankpolitikát. Nézzük meg ezt, hogy itt mire számítasz. Nyilván nézzük meg, hogy mit csinált eddig az új jegybanki vezetés, és elég hók is egyébként, én azt látom, de hogy ezt te hogy látod? Ugye a forint hát nem a legerősebb valuta azért a régióban, ugye ezzel azt értem, hogy eléggé volatilis. Persze ez a volatilisben benne van az, hogy hagyják is, hogy volatilis legyen, tehát ugye beszélgetéskor ebben beszélgettünk Romániáról, ahogy ugye azért a jegybank elég keményen beavatkozik, ha szükséges, hogy egy stabil árfolyam legyen. Hát, hogy ez jó vagy nem jó, hogy ennyire be kell avatkozni, az persze egy másik kérdés. Ugye, ha megnézem a jegybankot, hogy mit csinált, ugye tavaly, talán szeptemberben volt az utolsó csökkentés, utána ugye jött egy kis felfutás a forintban és az inflációban, és ugye elkezdték azt kommunikálni, hogy akkor most további csökkentésről ne annyira álmodozzunk. De ugye a piac egy kicsit ebben bizonytalan volt, hogy hát jön a Varga Mihály, kormányból jön, akkor ő biztosan kamatot akar csökkenteni. Hát ugye Varga Mihály ezt jó előre megmondta, hogy nem. Tehát ugye decemberben volt egy bizottsági meghallgatás, ahol már ezeket az üzeneteket maga elé küldte, és hát ugye egyelőre szerencsére valóban nem, reméljük, hogy ez így is maradt, tehát azért ész nélkül nem kell kamatot csökkenteni, ugye az talán többet árt, mint használ. Most tegyük fel, hogy csökkentenek egy 25 bázispontos kamatot, ettől a hitelezés ugye nem fog beindulni, de ugye egy piaci turbulenciát azért könnyen tud okozni.
Ugye Varga Mihály eddig kommunikációban hozta azt, amit neki hoznia kell, tehát ugye kiáll minden hónapban, elmondja azokat az üzeneteket, amiket el kell mondani, amiket a piac vár. Tehát próbálja azért a piacot egy ilyen szigorúbb irányba terelni, aztán a piac mindig elkezd egy kicsit reménykedni, hogy lesz valamilyen kamatcsökkentés érthetetlen módon egyébként, tehát amikor arról beszélgetünk, hogy ár és tapok vannak, akkor én ezt nem teljesen értem, hogy itt miért reménykedünk kamatcsökkentésben, még 400 forint fölötti euró árfolyamnál, tehát ez nekem kevésbé fér össze, de hát ki vagyok én. Tehát itt azért a piacot mindig próbálja terelgetni, aztán néha a piac terelgeti magát, ugye amikor kijön az inflációs adat, és rájönnek, hogy nem lesz kamatcsökkentés. Ugye a kamatcsökkentésnek szerintem több feltétele lenne az infláción kívül, hogy a forint árfolyam erősebb legyen, kockázati megítélésünk, jobb legyen ezek a geopolitikai bizonytalanságok, vámháború, orosz-ukrán háború, gázbeszerzés enyhüljenek, tehát ettől egyelőre én azt látom, hogy messze vagyunk. Ugye ami egy kicsit talán nekünk jó lehet, az az, hogy azért a világ inkább az alacsonyabb kamatszint felé halad. Ugye, hogyha nő a kamat különbözetünk, az azért tudja erősíteni a forintot. Ugye, amiről eddig nagyon sokat beszéltem, az a lengyel jegybank, hogy hát ugye a lengyel kamatszint az 5,75% volt 2023. októbere óta, ami azt jelentette, hogy hát ha ahhoz képest nézzük, akkor azért a kockázati felárunkhoz képest, hogy ez a kamat különbözet annyira nem volt erős. És így nem tudta a forintot eléggé védeni az alapkamat. Tehát most azzal, hogy múlt héten csökkentettek egy 50 bázispontot, ez talán segíthet a forintnak. Na most egyébként egy zárójelet nyitok, hogy ez ugye egy magyar jegybankot szokás bírálni, hogy mennyire nem hiteles, vagy mennyire nem következetes. Hát ugye a lengyel jegybank az márciusban még azt kommunikálta, hogy itt az év végéig semmilyen vágás biztosan nem lesz. Majd áprilisban végrehajtott egy 180 fokos fordulatot április elején a kamatdöntőülést követően, és rájöttek, hogy akkor lassan itt az ideje vágni, és ezt ugye végre is hajtották. Rögtön egy 50 bázisponttal neki kezd. Tehát ugye az LKB az idén már 3-at vágott, még talán fog 2-3-at, a FED pedig még nem vágott, de fog talán 2-3-at, talán, miért mondom, hogy talán, hogy az inflációs folyamatok nem rosszak, 2,4% volt az utolsó adat, de azért itt ugye ez a vámháború, ez elég erőteljes kérdőjeleket tartogat. Ugye nyilván, hogyha kivetnek vámokat, hát abból mi lesz infláció, az viszont nem a monetáris politika lazításának az irányába hat. Ugyanakkor, hogyha recesszió is lesz tartósabban, az azért talán igen, ott ugye jobban kell nézni a jegybanknak a gazdasági teljesítményt, és hát ugye arról se feledkezzünk el, hogy természetesen a jegybanki függetlenség keretében még ugye Trump is beleszól néha a dolgokba, és hát mondjuk azt finom, hogy leszidja Powellt, amikor éppen nem csökkent kamatot, egy kicsit talán durvábban szokott fogalmazni, meg megfenyegeti, hogy kirúgja, mondjuk erre túl nagy jogköre nincs, de azért megfenyegeti. Tehát itt azért a világ most egyelőre lazul, ami nekünk nem biztos, hogy rossz. Igen, megfenyegetés, amikor erre a világ tőkepiacai úgy reagálnak, ami nyilván nem jó az Amerikai Egyesült Államoknak se, akkor pedig hirtelen visszakozik, hogy ő egyáltalán nem gondolta azt, hogy kirúgná csak úgy. És egyébként egy good guy, igen. Igen, és egyébként egy good guy. Volt még egy érdekes dolog, a Magyarországon is a viszonylag gyenge GDP adatok után néhány nappal a gazdasági miniszter Nagymárton is egyfajta szóbeli, hát nem intervenciónak, nem mondjuk, de minden eset jelezte, hogy a jegybankhoz hasonlóan, akit nyilván megszoktunk, hogy ő erős forintot szeretne, hogy ő is szívesen látna most már erősebb forintot. Ez ritkaság, legalábbis az utóbbi időben ez ritkaság volt, hogy ők egy irányba álltak a forint erő tekintetében. Utána egyébként rögtön gyengült is a forint, de nem azt mondom, egyébként nem nagyon pont az volt meglepő, hogy a GDP adat után nem gyengült a forint. A GDP után nem gyengült, ami után Nagymárton mondta, hogy szeretne erősebb forintot látni, akkor kicsit gyengült. Nem sokat. Nem emlékszem rá, mert ugye 404 körül voltunk. Szőrszál hasogatok, de igen. Múlt héten ugye itt az gázárak nyomán gyengült egy kicsit. Persze nem lehet szétszállazni az okokozatiságot, tehát nem ezt akarom mondani, csak hogy mindesetre inkább felhívnám a figyelmet arra, hogy ez egy érdekes helyzet, hogy most mindenki, mármint a jegybanki vezetés és a gazdasági kormányzat is erősebb forintban lenne érdekelt. Bemehet 400 alá? Tartósan? Ugye most, hogyha egy kicsit ironizálni akarok, azt mondom, hogy a Nagymárton túl sokat olvasott engem, vagy a portfóliót. Ugye én azért már jó ideje azt mondom, hogy egy erős, stabil forint árfolyam az, ami jót tenne a gazdaságnak, ugye egyrészt a kiszámíthatóság miatt, másrészt azért nyitott gazdaság vagyunk, nagyon ki vagyunk téve
az inflációnak, ki vagyunk téve annak, hogy a forint hogy alakul. Ugye értem persze, hogy az exportáló nagy cégek szeretik a gyenge forintot, mert ugye akkor kevesebbet kell fizetni az itteni munkavállalóknak, de azért ez nem biztos, hogy egy jó irány. Bemehetünk-e 400 alá tartósan, ugye ha nem szúrjuk el, meg nem jönnek ilyen negatív hatások, mint ez a gázár, akkor azt mondom, hogy bemehetünk, ugye ezt a növekvő kamatkülönbözet elvileg támogatja is. Azért itt a uniós irányból érkező jó ötletek nyomán én nem feltétlenül vagyok most ennyire optimista. Meglátjuk, hogy mi lesz. Én szívesebben látnék egy 3-assal kezdődő forint árfolyamat tartósan. Nyilván nem kell 350-ig fölmenni, nem arról van szó, de ugye mégis jobb az optikája, a bizalmat erősít, meg azért kell a stabilitás a gazdaságnak. Legfontosabb téma mostanában, teljesen egyértelműen kikerülhetetlen, a vámháború. Hát lényegében naponta 2-szer tud megfordulni ezzel kapcsolatban a hírflow. Mit gondolsz erről, Gábor? Ugye a vámháborúnál az első kérdés, hogy mi az egésznek a célja. Tehát ugye itt én 3 elméletet tudok föltenni. Az első az, amit ugye sokan megírnak, hogy hát Trump az elvesztette a józan eszét, össze-vissza csinál mindent, és semmi értelme semminek. Ugye talán ebben egy kicsit kételkedhetünk, ennél hát, ha egy kicsit komolyabb a helyzet. Ugye a második egy kicsit ilyen összeesküvés elméletszerű, az valami olyasmi lehet, hogy hát ugye Trump keresni akar, és akkor egy kis benfentes kereskedelemmel alad megvesz, és ugye előtte bejelenti a social media platformján, hogy mi következik. Ugye a harmadik az, hogy valamennyire van mögötte terv, és valamennyire meg ilyen sodródás, tehát hogy valamit el akar érni. Tehát, hogy bedobja a köztudatba, hogy lesz vám, csúnya vám lesz, aztán majd visszavonja, de valamit előrelép az előzőhöz képest. Tehát ugye, hogy a régi egyensúlyból eljutunk egy új egyensúlyba, amiről persze még nem tudjuk, hogy hol van. Ugye azért ezeket a vámokat a piac annyira nem díjaz, tehát azért is lett most egy kicsit takaréklángra juttatva, de ugye valamit az Egyesült Királysággal kötött megállapodás alapján azért már látunk, hogy itt lehet kölcsönös engedményeket elérni, de azért az nem feltétlenül jelent 0%-os vámot mindenre. Ugye az biztos, hogy Trump ügyesen politizál szerintem ebből a szempontból, tehát így most mi történik? Most mindenki elmegy hozzá tárgyalni, hogy akkor mit adjon, hogy ne legyen olyan vám, vagy nem olyan vám. Viszont ugye azért itt az elmúlt időszakban ezzel a vámokkal biztos, hogy egy óriási felfordulást okozott. Ugye miért okozott óriási felfordulást? Induljunk el a vámoktól. Mi a vám? Ugye az, hogy drágábban hozhatod be a külföldi terméket. Hát ugye ezzel vagy inflációt csinálsz, vagy azt mondod, hogy hát akkor otthon szeretném ezt a terméket megtermelni, és tegyük fel, hogy ez lehetséges, ugye nem magyar banánról van szó, csak hát ugye ahhoz mi kell, hogy megtermeljem otthon azt a terméket, mi az egy dolog, ami nem árt hozzá? Hát mondjuk munkaerő. Munkaerő, na most az Egyesült Államokban sincs. Tehát ugye a munkanélküliség azért 4% körül van, a bevándorlókat ugye éppen hazatelepítjük, tehát ugye itt az a gyakorlati megvalósítás már egy kicsit lehet, hogy problémás. Ugye a tőzsdeindexek elég szépen be is dőltek egy pár nap alatt, majd korrigáltak, ugye érdekes, hogy a BUX az már olyannyira visszakorrigált, hogy azóta megdöntötte a történelmi csúcsát is. Azért Amerikáról ugyanezt még nem mondhatom el, tehát most nem Amerika a befektetők kedvenc terepe, tehát itt azért mindenképpen érdekes, hogy Trump reagál a piacra. Tehát, hogy ugye egy idő után rájött, hogy akkor valami módosítani kell, itt ugye a kötvénypiac volt a leginkább meghatározó. Ugye még egy dolgot idehoznék, amikor Trumpot megválasztották, akkor a dollár nagyon beerősödött. Ugye itt 1,02%-ig elment az árfolyam, és akkor egy kicsit ezen aggódtunk is, mert ez a forintot azért gyengítette az euróval szemben, de én itt azt mondtam, hogy alapvetően egyébként Trump szerintem nem szereti az erős dollárt. Ugye az erős dollár azért az exportot nem feltétlenül segít, és neki ez a külkereskedelmi hiány, ez így be van egy kicsit csípődve, csúnyán mondva, tehát hogy akkor itt gyengíteni fogja a dollárt, és ugye ez a kommunikáció, ez a vámok kérdése, amivel recessziót idéz elő a várakozások szerint, egy kicsit valóban recessziót idéz elő, erről majd mindjárt mondok 2 mondatot, ez ugye a dollárt is begyengítetén 1,15-1,16%, és úgy tűnt, hogy ez az az árfolyam, aminél akkor már közbelép, aminél már közbeavatkozik. Ugye, ahogy említetted is korábban, ugye Powell kapcsán, hogy akkor, amikor azt látja, hogy már túl nagy a piaci hatás, akkor mindig egy kicsit visszább korrigál, visszább fogja magát. Tehát minthogyha emögött egy ilyen játék is lenne az árakkal, árfolyamokkal. Ugye talán ez nekünk befektetési szempontból érdemes is nézni, hogy akkor itt
Mi az, ami várható? Nehéz persze előrejelezni, tehát ennyire nem kiszámítható talán. Ugye itt a recesszióról akartam mondani még egy-két gondolatot. Itt az első negyedéves amerikai adat az nem lett túl jó, ugye 0,3% mínuszban negyedév alapon évesítve, tehát ugye negyedév alapon nem érjük el a mínusz 0,1-et. Ugye ebben benne van ez a készletezés. Elvileg nem kéne befolyásolni a GDP-t, de hát azért valószínűleg a gyakorlatban mégis, ugye itt az import nagyon megnőtt, a készletek ennél egy fokkal kevésbé. Én itt nem vagyok annyira pessimista, de azért, hogyha nagyon vámok lesznek, akkor optimista sem. Tehát itt a kínai kérdés lesz a fő kérdés, itt ugye már vannak tárgyalások, de hát persze mindenki keménykedni fog első körben. Ugye amivel Kína vissza tud vágni, az azért a pénzpiacok, államadósság, finanszírozás. Egyesült Államoknak sokat kell most megfinanszírozni, itt hogyha fölhajtja a hozamokat, az ezért támnak tud fájni. Tehát itt azért vannak fegyverek mindkét oldalon, meglátjuk, hogy mi lesz ebből az egészből. Azért az látszik, hogy itt nagyban mennek a játékok, piacot próbálják befolyásolni, és nyilván küzd mindenki a saját álláspontjáért, a saját jólétért. A beszélgetés végén még egy dolog érdekelne, hogy arról mit gondolsz, Gábor, hogy hosszú éveken keresztül arról beszéltünk, hogy Amerika nagyon fejlődik, borzasztóan szárnyal, ugye Kína is, Ázsia is jön föl, és hát a két nagy térség között Európa pedig gyengélkedik, szabályoz, nem úgy fejlődik, és hogy ráadásul ez az európai integráció is nehézkes, bonyolult, bürokratikus, stb. És hogy most azért látszik egy olyan irány, hogy Európanak lehet egy új esélye arra, hogy egyrészt magára talál gazdasági értelemben, integrációban is, és hogy nyilván fegyverkezésben is sorolhatnám. Ebben az új európai esélyben hiszel te, Gábor? Nagyon jó kérdés, és nem tudnék egyértelműen úgy állást foglalni, hogy igen per nem, mert ugye most mitől várjuk a fellendülést, tehát attól, hogy fegyverkezünk, hát ez igazán boldoggá tesz, mit nem mondjak, hogy fegyverre elégetjük a pénzt, ahelyett, hogy valami értelmesen költenünk. Jó, most nyilván nem akarom ezt abból a szempontból elbagatelizálni, hogy ugye azért a védelem valóban fontos, de nem gondolom, hogy ez a fő jólétnek a fő növelője, bár egyébként ugye az orosz gazdaságot is most elég jól életben tartja, ha ezt annak nevezzük. Nekem azért vannak kérdéseim, tehát hogy ugye az Európai Unió az továbbra is szabályoz, büntetőeljárásokat indít bármelyik tagország ellen, tehát hogy nincs meg ez az integráló, ez a segítő, ez az előremenő szerep. Ugye zöld energia kapcsán is ugye beszéltünk már a járművekre vonatkozó szabályról, nem feltétlenül a gazdasági érdeket nézik, nem feltétlenül azt csinálják, ami a gazdaságot viszi előre. Ugye Németországban azért most vannak erőteljes változások, reméljük, hogy ez a változás ez jó irányba visz, ugye itt az említett kiadásnövelésen kívül, de itt ugye infrastruktúráról is szó van, innovációról is szó van, amit erősíteni kéne. Itt azért viszont azt látni kell, hogy ez nem egyik hónapról a másikra fog megtörténni, tehát az elmúlt évek lemaradásait nem egyik hónapról a másikra lehet betölteni. Én egy kicsit szkeptikus vagyok, de reménykedek, talán ez a legjobb megfogalmazás. Nyilván itt az orosz-ukrán háború lezárása, az Oroszországhoz való viszony is egy nagyon jó kérdés, Amerikához való viszony. Ugye, hogyha mindenkivel összeveszünk, az nem biztos, hogy jó. Tehát ugye, hogyha Amerikával a vámok miatt, oroszokkal a háború miatt, kínaiakkal a nem tudom mi miatt, akkor ugye magunkra maradunk, az nem biztos, hogy jó. De itt még azt látom, hogy azért sok minden nem dőlt el. Tehát ugye akár az amerikai-orosz viszonyban nagyon jó és nagyon rossz is lehet, ennek hatása az európai-orosz viszonyra, annak a hatása, hogy az amerikai-európai viszony hogy alakul, és akkor Kínával összefogunk-e, vagy ellenségeskedünk. Tehát itt még nagyon sok olyan geopolitikai tényezőket soroltam csak, amik meghatározzák Európa jövőjét, és hogy mi lesz velünk. Ugye Európában azért vannak gazdaságok, amik elég jól teljesítenek, a probléma inkább az, hogy mi most azokkal vagyunk, akik nem annyira. Tehát ugye, ha két fekete bárányt kéne mondani itt az első negyedéves GDP adatok alapján, akkor azért az nem Magyarországot mondanám elsősorban, akár Magyarországot is lehet, de Németország és Ausztria. Tehát ugye Ausztria az úgy el van a radarunk alatt, miközben egy évek óta ilyen -1%-os GDP-ket produkál. Tehát valakinek egyik kollégám mondta talán, hogy hát akkor lassan utolérjük Ausztriát. Csak sajnos ugye ez ennyire nem vidám, és ugye azért sem vidám, mert egyébként a fél Magyarország oda jár dolgozni. Tehát nyilván azért ez is befolyásol minket,
és nekünk az az érdekünk, hogy Európa jól működjön, mert oda tudunk exportálni. Tehát persze mérsékelten engednek be minket arra a piacra, de hogy az Audi, a Mercedes, a BMW az ott fog eladni. A magyar KKV, hogy hol tud eladni, az egy másik kérdés, de hogy a nagy cégeink, amiről beszéltünk, hogy járműgyártás, akkumulátorgyártás, az oda tud értékesíteni. A beszélgetés legvégén, Gábor, már csak tényleg egy kérdésem van. Hát itt nagyjából körbejártuk gazdasági szempontból a világot ebben az elmúlt 40-45 percben. Próbálj meg összeszedni 2-3 olyan tényezőt, ami kihúzhat minket ebből a gyengélkedő gazdasági helyzetből, ahova mi most így kormányoztuk magunkat. Meg kormányoztak minket, talán hogy ez a kettő egyszerre igaz. És ugye ez a kormányoztak minket, ez talán egy kicsit arra is utal, hogy akkor ugye itt a külső tényezők nekünk nagyon fontosak, és talán itt az orosz-ukrán háború egyszer véget ér most már. Ugye nem is csak Trump miatt, de azért látszik az, hogy egy kicsit itt a felek már elfáradtak. Tehát, hogy ugye új erőre kapnak, nem kapnak új erőre, de most már legalább ugye a békéről lehet beszélni, ugye tavaly ilyenkor ezért még körülbelül főbelövés járt. Tehát most már ebben ha lesz egy előrelépés. Ugye azért a reálbérekben nem állunk most olyan rosszul, ugye tavaly volt egy nagyon erőteljes növekedés, és azért idénre is valamicskére van esély, jövőre remélhetőleg még nagyobbra, tehát ez azért tudja segíteni a gazdaságot. Illetve ugye az említett nagy beruházásoknak is remélhetőleg lesz egy olyan hatás, hogy egy kicsit dinamizál. Mire gondolok itt? Visszautalva a bérekre. Ugye, hogyha a munkaerőt jobban igénybe veszük, ha jobban van egy munkaerő hiány, az rászorítja a cégeket a béremelésre, és ezt be tudja indítani megint egy kicsit a gazdaságot, és ugye közben remélhetőleg Európa is jobban magára talál, meg kitisztulnak ezek a konfliktusok, mint vámkérdés, és akkor rájövünk, hogy ki kivel van, és hát persze remélhetőleg lesz megfizethető áru energiánk is. Gábor, nagyon szépen köszönöm, hogy rendelkezésünkre álltál. Köszönöm.